Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1919. január 4-én 60-ból és Budapestről kivezényelt katonaságnak kellett megfékeznie a napok óta tartó fosztogatást és rombolást az új csehszlovák határ közelében fekvő Bányavárosban. Minden valószínűség szerint kommunista agitációtól feltüzelt munkások és a hozzájuk csapódó csőcselék okozta a rendzavarást, mely során csaknem minden üzletet feltörtek és sok magánlakást is kiraboltak. A polgári lakosság elmenekült, s az eseménynek több halálos áldozata is volt. A polgárháborús krízis több környékbeli településre is átterjedt, így az események után statáriumot kellett kihirdetni Salgótarjánban. A budapesti 1-es vadászezred Festetics Sándor hadügyminiszter laktanyájukban tett látogatása után kivonult Budapest utcáira, hogy demonstrálja a köztársaság, a népkormány és a hadügyminiszter iránti hűségét. Kezdetben félreértésre adott okot a katonák sapkáján a fehér tollcsomó, ami valójában az ezredi jelvényük volt. Ezt többen a fehérgárdisták jelvényének nézték és ellentétesen értelmezték. Hamar kiderült azonban, hogy a katonák békés felvonulásukkal mindössze azt akarták tudatni a lakossággal, hogy a rend és a közbiztonság megvédésében mindig számíthatnak rájuk. Végigmasíroztak a belvároson, majd az oktogonra értek, ahol a kamera előtt az ezred 5 zászlóalja haladt el, víg katonazene mellett. Január 6-án, hétfőn délelőtt 11 órakor egyetemisták és főiskolások nagy gyűlést tartottak a Vigadóban, ahol lelkesen tüntettek Magyarország területi épsége mellett. A beszédek elhangzása után kivonultak a Petőfi térre, ahol a szobor talapzatáról többek között egy rokkant székely katona is felszólalt a székelyek ügyének érdekében. Ugyanezen a napon a Magyar Államvasutak nyugalmazott elnökigazgatója hosszú betegségtől szenvedve 77 éves korában Andrássy úti otthonában véget vetett életének. Temetésére 2 nappal később került sor a Fiumei úti sírkertben. Ludwig 20 évig állt az államvasutak élén, rengeteget tett a hazai vasúthálózat kiépítéséért és a magyar vasút fejlesztéséért. Érdemeit számos hazai és külföldi rendjellel jutalmazták. A forradalom kezdete óta a főváros közbiztonsági állapota erősen meggyengült. Szinte mindennapossá váltak az útonállások, késelések szerte a városban, de főként a Rákóczi úton, ahol a legtöbb mozi, bár, lebúj működött akkoriban. A rendőrfőkapitány javaslatára a lakosság az esti órákban nemigen hagyta el otthonát, január 3-án pedig érvénybe lépett az a rendelet, mely alapján a házak kapuit délután 5-től reggel 6-ig zárva tartották.
A városban járkáló francia gyarmati katonák felszerelése, különösen az övbe dugott hatalmas kések nagy hatást gyakoroltak a pestiekre, mint ahogy ez Vértes Marcell karikatúrájából is kiderül.